szeretnél, hogy hajtogassak belőle. Pusztai Melinda Alexandra, a civil szervezet kuratóriumi elnöke, évek óta működteti a Fogadj Örökbe egy óvodát programot. Most a szabási ifjakat látta vendégül segítőivel, vidám napot szervezve számukra, kiemelve őket a megszokott környezetükből. Látjuk az örömüket, az minket sokkal jobban inspirál, mint hogyha ugye odavinnénk egy zsák játékot nekik, és őket is sokkal jobban feltölti, mert nagyon sok gyerek nem lép ki a falujából. És most ők is azért kicsit messzebbről jöttek, tehát biztos, hogy ez a nap maradandó lesz nekik is. Hozzátette, itt a fiatalok kikerülnek megszokott komfortzónájukból, és biztonságérzetet ad számukra, hogy teljes ellátással fogadják őket, hiszen főleg a hónapok végén nem mindenütt jut pénz élelmiszerre. Másrészt olyan élményeket kapnak, amelyek rögzülnek bennük. Belebögtem! Ügyes vagy, drágám! Hajdú Krisztina, a Kis Pipi tér intézmény óvodapedagógusa elmondta, főként hátrányos helyzetű gyermekek járnak az intézménybe, ezért hatalmas élmény számukra ez a nap, hiszen itt kiemelkedhetnek a mindennapi nehézségekből, elfeledve azt a helyzetet, amiben épp vannak. Nagyon sokáig biztos vagyok benne, hogy élmény lesz a számukra, a fejlődésük szempontjából is nagyon fontos. Tehát itt egymással is sokkal szorosabb kapcsolatba kerülnek, és az élmény az maradandó lesz. A szakember arról is beszélt, mindennek pedagógiai haszna is van, hiszen később feldolgozzák az élményeket, és ez számos területen fejleszti a gyerekeket.